És én úgy tudom, hogy egy véletlennek köszönhető, mert nem mindegy, hogy a vajba cukrot vagy sót teszünk, de ezt majd Csuta Zsolt elmeséli nekünk. Egy véletlen folyamán jött létre maga a dobostorta, hiszen ezt a vajkrémet úgy találták fel, hogy a só helyett véletlen cukor lett a krémbe téve, és rájöttek, hogy ez milyen finom így. És úgy maradt, igen, és hát utána ebből fejlődött ki a dobostorta. Hol van a helye ma a cukrászatban a dobostortában? Hát mindig ott van a cukrászdában. Minden cukrászdában ott van, de a tradíciót képviseli. Tulajdonképpen akkor egy modern sütemény volt, ami azt képviselte, hogy egy viszonylag kevesebb hűtést igénylő, hosszabb ideig elálló süteményről volt szó. Ma már ez megoldható ütéstechnikákkal nem okoz problémát, de akkor, amikor ezt azért létrehozta a Dobos úr, kitalálta, akkor azért ez egy nagy áttörés volt a cukrászatban. Apropó tradíció, az önök családjában is így van, hiszen kedves lánya is elkísérte. Igen, hát jó napot kívánok! Igyekszik részt venni a cukrászda életében. No, hát beszélünk majd a részletekről, hogy valóban mi kell hozzá, vagy mondjuk el most az elején? Hát én úgy látom, hogy 5 tortalap, illetve plusz 1 majd a tetejére is, az a jó kis ropogós cukor, az kötelező. Meg a vajkrém. Igen. Hát a krémet, illetve a tortát, a lapokat hoztuk, ezt szépen be fogjuk tölteni, fogunk készíteni dobostortát szeletbe is, és egybe is, úgyhogy ezzel fogjunk kedveskedni mai nézők. Nyomon követjük ezt a folyamatot. Csuta Zsolt cukrászmesterrel és lányával, Ritával, igen, már készül a dobostorta, és kérdezzük közben, hogy éppen melyik fázisnál tartunk, mert hiányzik nekünk, amit laikusok úgy mondanak, hogy a dob, holott ugye ez egy cukormáz. Igen, a dob, a cukormáz, az a befejező lépés a dobostortánál. Most éppen a szeletelést látjuk, aminél nagyon fontos, hogy forró vizes késbe, vízbe mártjuk a kést, nem ragad. És lehúzzuk tisztára, szárazra, mert magának csak a késnek kell melegnek lenni, azért, hogy a vajat, kakaóvajat, csokoládét megolvassza a szeletelés pillanatában, és nem lesz maszatos, és ilyen nagyon szép vágásfelületek lesznek rajta. Azt mondta, hogy közben készültünk, hogy a dobos mester tulajdonképpen egy reneszánsz személyiség volt. Egy hihetetlen sokoldalú valaki. Igen, hát egy igazi életművész, mai szóhasználatban ezt mondanánk rá, mert ő alapból egy szakácsmester és cukrász volt, de mindamellett csemegebolt, fűszerbolt, császári és királyi beszállító volt az udvarháznak, és különböző ismét csak mai szóhasználattal élve a cateringet is például ő vezette be, különböző hitelgételeket szállított különböző arisztokratáknak a rendezvényeire. Erről különben van is egy már könyv, megyek is lapozni, és megtanultam, hogy ez cukrászkönyv, és nem is szakács. Egy dobos egy szakácskönyvet ír, de az összes többi például arról tanúskodik, hogy milyen régóta, milyen hamar belekerült a könyvekbe, de akár egy mai modern kiadású könyvben is már megtalálható, és még megtalálható. Ez a stílus, amit most látunk, ez nagyon lenyűgöző. Igen, hát jó lenne, hogyha a mai embereknek is tudnánk ilyen ételeket készíteni, mert ez azért nagy büszkeségére válna a gasztronómiának. Rita, hogy áll a dobostorta készítéssel? Apa mindent megmutatott már? Igen, most történik a szeletelés, utána pedig a vaxolás, és akkor a végén pedig felkerül majd rá a dobostető, ami megkoronázza az egészet. A serpenyőben, ott vannak az igazi titkok? Igen, hát itt a cukor. Ebbe fogjuk karamellizálni a cukrot, még annak nem álltunk neki, először felszeleteljük, és akkor utána fog az a folyamat. És hogy is mondta Zsolt az ellen, hogy tulajdonképpen nem erre kerülhet rá? Igen, mert ez a bizonyos cukormáz, mert megolvadna. Külön készítjük el a cukormázat, és amikor kihűlt a tészta, a cukormáz alatti tészta, akkor tudjuk ráhelyezni. Most 2 tortát fogok készíteni, az egyiket úgy fogom elkészíteni, mint ahogy annak idején elkészítették a tortát, a másikat pedig a mai kornak megfelelően úgymond legyezősen fogjuk rátenni a tortára. Igen, amilyen érdekesen vannak mostanában ilyen ferdén a de a cukormáz mindig is rajta volt, ugye? Igen. Elmaradhatatlan őstörténeti tartozéka. Csak zárójelben jegyzem meg, hogy van ennek egy
olyan változata, amin nincs rajta cukormáz, hanem csokoládé reszellék. Ez Stefánia torta néven van. Stefánia hercegnőről kapta a nevét, de azon nincs rajta cukormáz. Az nem ragad bele a fogakba viszont. És hát ugye kétféle gyerek van, aki rögtön lekapja a tetejét és megeszi. Így van. És hagyja a többit a apukának, vagy nagypapának, nagymamának, vagy megeszi az egészet, mert imádja. És vajon imádta-e Ferenc József császár és Erzsébet királyné is? Mert hogy megkóstolták a hírek szerint. Igen, és nagyon szerették. Ez annyira közkedvelt süteményé vált, hogy most a Dobos halálának 100. évfordulója volt a tavalyi össze, de ebbe a tanévben ugye az iskola szervezett egy nagyszabású Guinness rekord kísérletet, ami szerintem meg is lesz, ez csak zárójelben, de nyilván majd nyugtával tudjuk dicsérni a napot. A másik pedig, hogy 140 éve mutatkozott be, az idei évben lesz 140 éve, hogy bemutatkozott nyilvánosság előtt a Dobos torta, és ehhez a Cukrászipartestület úgy igyekszik hozzájárulni, hogy az idei év évtorta kiírásába fel kell használni a dobostorta alapanyagokat, de nem új dobostortát szeretnénk kapni, ezért egy kis pikantéria is lett beletéve, tehát 3 ízvilág van megjelölve, fűszerek, pálinkák és magyar gyümölcsök, természetesen mindegyik magyar fűszerek, magyar pálinkák és magyar gyümölcsök, ebből 2-t, vagy mind a 3-at bele kell valahogy illeszteni a tortába, és most a muszos világ ellentétben most várják a vajkrémes jellegű torták jelentkezését is, azért, hogy a dobostortához azért egy kicsit mégiscsak legyen. Tehát ezeket az alapanyagokat, mint csokoládé, kakaó, vaj, ezeket fel kell használni, rendes vaj. Tehát minden autentikus legyen és klasszikus. És klasszikus legyen, igen. Is elkészült. Varázslatos dolgok vannak. Már előkészítettük a tetőt hozzá. Hadd melegedjen csak. Igen, most éppen olvasztja a lányom a cukrot hozzá. Nagyon fontosnak tartám elmondani, igen, gyerekeket mikor tanítottam, hogy a cukor az nem játék ezen a hőfokon, mert 186 fokon olvad a cukor. Tehát ha valahol hozzáérünk, abban a pillanatban nem kell megvárni, hogy eljusson az inger az agyig, hogy meleg. Nem, előbb ruhába azonnal bele kell törölni, mert az leveszi a kezünkről a cukrot. De fontos tipp volt ez. Tehát nem a hideg víz, ruhába letöröl, szabaduljunk meg. Igen, szabaduljunk meg, mert oda is oda fog ragadni, de azt ki lehet mosni. A bőrünket meg nehezebb. De a bőrünket nem megmentjük. Ez melyik fázis? És jó étvágyat kívánok hozzá. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen, meg is kóstoljuk majd. Amint az elején ígértem, hogy az egyiket azt fel fogjuk szeletelni, a másik pedig egybe fog rákerülni a tortára, mind annak idején az eredeti klasszikus változat. Most teszek bele még egy kis azt láthatták a nézők, hogy készült az egész, ahogy szétkente egyenletesen ugye a cukormázat, meg egy-két kulisszatitok kiderült, meg a visszahűtés is. Úgyhogy sok mindent elárultunk képekben, most jönnek a szóbeli kiegészítések. Tehát ez a berajzolások azért kellenek, hogy amikor az asztalra kerül a torta, akkor ott el van vékonyodva a cukor, és nem össze-vissza törik, hanem akadálymentesen halad át rajta és nagyon szép szeletet fogunk kapni. És itt megint egy nagyon fontos tanulnivaló volt. Hoppá! Hogy kerül a tetejére mindez, a korona, igen. A torta tetején. És még azt is körbekenni, aztán a szélét, vagy a límben van. Ugye a hűtés volt egy lényeges, Zsolt, ugye? Tehát, igen, hogy a cukor felforrósodik. Igen. Most már visszaült abba az állapotba, igen, hogy már nem fogja, annyira fog megolvadni, hogy hozzá fog ragadni a felső szelet, vagy a felső réteg, de azon kívül nem olvasztja meg jobban. És tehát ezt a tortát megcsinálni nem lehet, mert akkor csúszik minden probléma. Nekem nagyon tetszik ez a sré.
Igen. Tetőzés. Napelemek lennének cukormázat. Meg könnyebben adagolható. Könnyebben adagolható, igen, mindenképpen. Úgyhogy hát gyakorlatilag most egy mai kornak megfelelő, egy pedig egy tradicionális, de mind a kettő az eredeti krémmel készült, az eredeti textúrákkal. Beszélünk itt hírességekről, vagy beszéltünk is már, de azért vannak mai hírességek is, akinek az emlékét akár például egy süteménnyel is megőrizhetjük. Az első Rátonyi Róbert volt, itt ma már Topi emlegette. Igen, tényleg. Igen, hát egy véletlen egybeesés, hogy a Rátonyi Színház pont Csákváron van, és igen. Én is családommal együtt műkedvelő vagyok, és hát innen a barátság, az ismerettség, és felkérésre elkészítettük a Rátonyi csemegét, és annak pedig a következő állomása Galambos Erzsire emlékezve az Erzsi csemege. Ez mit jelent? Ami egy nem torta, hanem egy másfajta sütemény. Mézes tészta, és akkor kávékrém és pikáns házi készítésű megy réteg van még benne. Nagyon finom. Jó hangzik. Meg lehet kóstolni. Ezt a kollekciót szeretnénk majd bővíteni a következő évadra is, úgyhogy ismét év végén az újévi koncertre valakinek a neve már megvan, a kiválasztott, most egy élő személlyel szeretnénk majd bővíteni, úgyhogy, de ezt majd még titok. Nagyon szépen köszönjük ezt a nemes gesztust. Köszönjük szépen.